7421. De ezek itt már megint mi a faszom van ennél a háznál? De tényleg? Fenthegyen kapott amúgy sokat. Viszont. Csongor, hát. Tudok egyet pingelni? Csongor. Ott volt. Itt van nálam. Itt az én kiskertembe áll, hogy miért. Ne, eltettem. Meghaltam, Keci, de hogy egy lövésből, bazd meg? Hogy a faszomba Hol van? 177-14-21? Ott a csongorháza mellett, a bal oldalon. Csongorháza mellett. Az én Földről házkertembe van. Ja, az te vagy, jó, rossz embert lőttem, sorry. Engem lőttük, ja az nem, bazd meg. Hú, Geci, visszajövök, szétbaszok mindenkit, engem nem érdekel, ki van ott faszomba. Látod föntről már? Nem. Elő van. Igen. És itt a szupersport is. Az a Pinky, az mi vagyunk? Nem. Én vagyok. Igen, Biztos, rendőrben van. Előbb ház előtt. 1 HP, armorért törtem. Egyszer talált el a kutya. Meghalt. De vagy. Cigány, Geci, Lenyújtam. bazd meg! Megvan. Van még egy. Szupersportból kiszáll. Basszad meg! Nem tudom. Hol a de szupersport? Gyalog megy. Hol? Felhúz. A femháznál. Ja. Itt vagyok a csongi Nincs házával, senki. Ja, látom. szembászok, hogy jobb oldalt vagyok a Itt csongi menekül. Ház házával. mellett töltem meg amúgy. Mi a Csatorna fasz? mellett vagyok, valaki fel tud húzni. Gumi, húzzál föl! Ne, hogy mindenkit felszedek. Please! Fölmenekült, geci. Másik Hagyd oldal. basszam meg azt a kurvát! Mennyire? Megbaszlak! Meghalt. Geci! Meghalt. Mind a kettő? Nem Aha, érdekel, intéztem mind a megbaszom! kettőt. Hát de tesó lenullázta mind a kettőt, szóval ne Az izélj, mert... mindegy. Büszke vagyok Megbaszom! magamra. Thank you.